Bika, július, második fele. Pozitívum, negatívum és egy tanács. Először a pozitívumot nézzük. Na nézzük, a legelső kártyát. Négyes, kelyhek. Micsoda lakoma van az asztalon. Hát mikor, ha nem most, itt a nyár. Együtt ünnepelni, bulizni, kikapcsolódni. Együtt a családdal, a barátokkal, tehát ez tipikus nyár. Nézzük csak a következő kártyát. Királynő, és ez is kelyhek. Királynő, rákhalak vagy skorpió, elsősorban ez a királynő. Lehet ő az édesanyánk, lehet a testvérünk, de fontos szerepet fog játszani ez a királynő az életünkben. Lehet ő orvos is, pszichológus is. Lehet valaki, aki ezotériával foglalkozik. Ilyen csodálatos királynőt kaptunk. Tehát ő az, aki meghallgat minket. Akinek el lehet mondani a problémákat. Megyünk tovább. Aporód és érmék, a ti energiátok. Két vízenergia után kapunk egy földenergiát. Össze vannak kötve ezek az energiák. Igen. Ugye az eső is potyog a földre, tehát össze vannak kötve. Itt viszont aprót kezdés, első lépés, valamilyen lehetőség. És fölötte van a négyes. A négyes kelyhek nagyon gyakran mutat olyat, hogy például kapunk valamilyen lehetőségeket, de valahogy nem az igazi. Tehát jönnek azok a lehetőségek. Ez lehet egy munkahely, ahol jól fizetnek, de valamiért mégsem az igazi, mert az a munkahely lehet, hogy nagyon messze van. Tehát az idő, az viszont pénz. Oda-vissza, tehát sok időt vesz igénybe ez az út a munkahelyhez, és aztán vissza-haza. Nos, viszont a négyes azt üzeni nekünk, a kelyhek, hogy fel a fejjel, mert jönni fog a megfelelő lehetőség, a megfelelő dolog, ami számunkra értékes lesz, és a legmegfelelőbb, és ezt megerősítette nekünk ez az apród. Tehát ez az új dolog az úton van. És ez nekünk értékes lesz. Nekünk elsősorban. Tehát mindenkinek más az értékes. Valakinek a szerelem az érték, valakinek a pénz, valakinek a karrier, de az biztos, hogy itt lesz lehetőségünk elkezdeni valamit, ami nekünk értékes. Egyébként az apródok gyermekeket is mutatnak, sok időt tölthetünk a gyermekekkel, több időt tölthetünk, gyermek születése is lehet. Itt nyár van, nincs iskola, igen, több időt töltünk a gyerekekkel. Mi van itt? Hatos. Jaj, de szeretem ezt a kártyát. Nagyon, az egyik kedvencem. Az egyik nagy kedvencem, inkább így mondom. Hatos kardok. Mindig azt üzeni nekünk, és főleg, hogy itt pozitívumot nézünk, tehát ez egy megerősítést, hogy túl leszünk egy nehézségen. Hogy a nehézséget vagy a nehézségeket a hátunk mögött hagyjuk. És itt lehet látni, hogy itt a híd. A híd mindig egy fantasztikus jel nekünk, hogy A-ból a B-be eljutunk. Hogy túl leszünk valamilyen nehézségen. Tehát van itt segítség, és ez a híd, ez a boszorkány is használja ezt a hidat. Tehát átmegy rajta, a háta mögött hagy valamilyen nehézséget. Hova fogunk haladni? A jobb, a szebb élethez. És ez bármi lehet. Lehet, hogy valaki végre valahára levizsgázik, és ez lesz az a megkönnyebbülés. Ez lesz az a nehézség, amitől megszabadul. Például.
gyermekszületése is lehet, mert ez a királynő mutat gyermekszületést, áldott állapotban van ez a királynő. A szülés is, ugye, az nem egy könnyű dolog, tudjuk, tehát megszabadulunk ettől a nehézségtől, átmegyünk ezen a hídon, megszületik az a kisbaba. A nap. A legcsodálatosabb kártyát megkaptuk. Nap, ez a ragyogás, a nap beragyogja az életünket. A nap mindig nagy dolgokat mutat, nagy pénzt, nagy sikert, nagy hatalmat. Pihenés, pihenés a napnál. Hát mikor, ha nem most? Mikor, ha nem most? Már ma nem süt a napocska. Június 10-e van, esik az eső. De amikor kisüt a nap, akkor valahogy az ember boldogabb is lesz. Valahogy jobb lesz a közérzete. Hát ez a kártya is ilyen. A nap beragyogja az életünket. Ez is a gyermekek kártyája. A gyermekünk vagy az unokánk életében lehet valamilyen siker. Valamilyen siker, aminek nagyon fogunk örülni. Büszkék leszünk rá. Jó híreket kaphatunk a gyermekeinktől. Utazás a naphoz. Ez lehet egy tengerparti nyaralás. Az is ide tartozik. De siker. Sikerpénz, csillogás és ragyogás ehhez a kártyához hozzátartozik, egy ilyen nagy pénz. Egyébként a Jupiter is most a kettes házat itt érinti, a kettes ház viszont pénz, a Jupiter viszont a nagy szerencsének a bolygója. Úgyhogy bikák egész évben pénzesek lesznek, vagyis inkább azt mondom, egy éven át. Hármas kardok levegő energia, de jó, hogy ez a kártya pozitívumra jött ki, mert önmagában mutat ez a kártya valamilyen szurkálódás, valamilyen szúrós helyzetet, valamilyen csalódást, szerelmi csalódás is lehet ez. Konfliktust, ugye hárman lehetünk valamiben, különbözhetnek itt a vélemények. De mivel pozitívumot nézünk, tehát ez a szúrós helyzet megoldódik. Mi leszünk a nyertesek, főleg, hogy a napocska itt mellettünk van. Valamit érzek én még itt. Plusz kártyát húzunk. Azért húzunk plusz kártyát, mert egy négyessel kezdtünk, kelyhek. Önmagában a kelyhek négyes is mutathat valamilyen szomorúságot, valamilyen elégedetlenséget, depressziót. És befejeztünk egy hármassal, ami megint csak egy ilyen szúrós kis helyzet. Na, mi van itt? Kardok. És ez király, erős kártyát kaptunk. Király mindig erős, és pozitívumot nézünk. A kard maga az ész, a józan ész, a logika, a hideg vér. Tehát bármi is legyen itt, ha netán van, vagy lesz egy ilyen kellemetlen helyzet, szúrós helyzet, konfliktus, akkor jusson eszünkbe ez a király. Hogyan fogadja ez a király ezeket a helyzeteket? Megmarad itt a hideg vér. Nem tombol, nem csapkod. Megmarad a hideg vér, és józanul hoz egy döntést. Hát ez a király ilyen. Nagyon gyakran még ez a király, vagy vízöntő, vagy mérleg, vagy ikrek. Lehet ez a király orvosolja azt a bizonyos problémánkat, segít valamit megoldani, egy ilyen szúrós helyzetet megoldani. De tanácsnak nagyon jó, hogy azt a bizonyos hidegvért őrizzük meg.
ne kapkodjunk, ne hozzuk meg azt a döntést csak úgy, amikor éppen mérgesek vagyunk, dühösek vagyunk. Várjunk egy picikét, higgadjunk le. Élnek a kártyák a kezemben, negatívum. Mi az, amit el lehet kerülni? Na nézzük. Nagy árkánum ez. Ez maga a halál, az élet és a halál. A kezdés és a vég. Karmikus kártya, valami véget érhet. Nem fog ez nekünk tetszeni, legalábbis most nem. Lehet, hogy a későbbiekben rájövünk, hogy jaj, de jó, hogy így alakultak ez a dolgok. Hetes kelyhek. Kelyhek. Az illúzió kártyáját kihúztuk. Sok ajánlatot kaphatunk, de még egyszer mondom, ne kapkodjuk el a dolgot, legyünk olyanok, mint ez a király. Okos, okos döntést hoz ez a király. Logikusan gondolkodik. Mert itt lehet látni, hogy például kaphatunk egy kígyót is. Nem biztos, hogy örülni fogunk ennek. Nem biztos. Van itt valamilyen méreg, valami, ami megmérgezhet minket. Megyünk tovább. Van valami, és maga a főpapnő, a legtitokzatosabb, a legmisztikusabb kártyát megkaptuk. A titok. Titok. Van valamilyen titok. Jó? Tehát vegyük le azt a rózsaszín szemüveget, mielőtt hozunk egy döntést. Lehet több információt kell gyűjteni. Lehet egy szakemberhez kell fordulni. Ez a király. Lehet orvos. Vagy ügyvéd, jogász, tehát valaki, aki józanul látja a szituációt, a helyzetet. Ez a királynő is lehet egyébként orvos, pszichológus. Ötös kelyhek. A betegség kártyája, a pénztelenség kártyája. Pénz van itt, pénz, értékek, vigyázzat. Fölötte vízenergia van, a vízenergia tud minket gyógyítani is, mint az életvizet, de tud mérgezni is minket. És ez itt kimondottan mérgez minket, hiszen ott a kígyó is, a kígyó méreg. Tehát itt is isznak valamit a kis boszorkányok. Ez is mérgezi őket. Tehát mérget isznak. A kígyó is csábíthat minket, mondhat nekünk valamit. Érdemes felidézni a Bibliát, Ádám és Éva és a kígyó. Valaki pénzt kérhet tőlünk kölcsön, nem biztos, hogy visszakapjuk. Hiába szépen beszél és könyörög, legyünk óvatosabbak, vagy ez lehet egy üzlet, és megint pénz. És megint pénz, tehát elsősorban pénzről van szó. Van pénzünk, mert a pozitívum ezt megmutatta nekünk, hogy van pénzünk, de lehet, hogy ezt a pénzt valaki el akarja szedni tőlünk, vagy felajánlhat nekünk egy üzletet, vagy pénzt kér kölcsön. Vagy nem fizetnek ki minket, mert a munkakártyája is ez a hármas érmék. Valamit elvállalunk, megcsináljuk, és nem fizetnek ki minket. Vagy nem annyit, amennyit kellene. Ötös kelyhek. Kelyhek, van itt valamilyen kis szomorúság. Ez a kártya mutat valamilyen csalódást. Főleg a vérrokonok ide tartoznak. Tehát ezek a vérrokonok lehetnek, akik kérnek segítséget, akik kérnek pénzt. Konfliktus is lehet a vérrokonokkal. A vérrokonok, tehát valamit eltitkolnak. Lehet, hogy jár nekünk egy örökség.
Tehát valami van a háttérben. Tehát vegyük le azt a rózsaszín szemüveget, abból a rózsaszín álomból érdemes felébredni. Valami van. Megyünk tovább. Mi van itt? A világ 21-es. A 21-es önmagában egy szerencsés szám. Egy szerencsés befejezés. Egy szerencsés happy end. Egy ciklus itt befejeződik, és egy új elindul. Bármi lehet ez. Lehet, hogy valaki végre valahára megkapja a diplomáját, és ezzel már valamit fog tudni kezdeni. Mert amíg tanulunk, amíg nincs meg ez a diploma, az egy ciklus, a következő ciklus az viszont, amikor már a kezünkben van, de ez bármi lehet. Ez egy magasabb szint. Egyébként ezt nekünk megmutatta a napocska. A napocska mindig mutat nagy sikert. Húzzunk csak ide még egyet. Egyébként a külföld kártyája is. Minden, ami külföld, ide tartozik a világhoz. Utazás, nyaralás, idegen nyelv tanulása, vízum, útlevél, állampolgárság, bármi, ami külföld. És amit még szeretnék mondani, ugye van itt hold, tehát új holdkor, teli holdkor kaphatunk valamilyen fontos információt, fontos esemény történhet az életünkben, de új holdra, teli holdra, én mindig készítek külön videókat, és remélem most is lesz időm. Na, mi van itt? 8-as és 6-os. Ó, de jó. 6-os. Van egy ilyen 6-osunk. Itt van. Kardok 6-os. Ugyanaz a kártya. És van egy 8-as. Kardok. A korlátozás kártyája. Nagyon gyakran jött ki ez a kártya 2020-ban nekem, amikor korlátozva voltunk, amikor lezárták a határokat, akkor nagyon gyakran. Tehát ez a korlátozás, ez megszűnik, hiszen itt van a 21-es, tehát átjutunk a magasabb szintre. És ez bármi lehet. Például megint mondom, kardok, észtanulás, korlátozott minket valami, a vizsgák korlátoztak, le kellett vizsgázni. Nem könnyű ez a kártya, tehát nem adják könnyen a sikert, de ez sikerülni fog. Sikerülni fog. Betegséget is szokott mutatni ez a kártya. A mentális állapotunkat mutatja, a depressziót mutatja ez a kártya, hogy valami korlátoz minket. Valami vagy valaki. Tehát ettől végre valahára megszabadulunk. És hatos itt van nekünk. És megint kardok. Tehát a hátunk mögött hagyjuk a nehézséget, és hova fogunk tartani? A jobb élethez, a szebb élethez. Csodálatos, 2 darab ilyen kártyánk van. Ez egy erős jel, megint csak. Egy kártya, ha kétszer megjelenik, akkor ez egy fontos információ. Azt üzen nekünk, hogy figyelj rám, hogy mit üzenek neked, sikerülni fog megbirkózni a problémákkal, a nehézségekkel, leküzdeni az ellenséget. Tehát átjutok valahova. Ahol jobb, ahol könnyebb, ahol szebb az élet, jobbak a lehetőségeink. És itt van az aprót, kelyhek, teljesül egy álom, legalább egy kívánságunk teljesül itt. Csodálatos ő is csodálatos. És ha tovább haladunk, megint ott a 8-as, tehát haladunk valahova, valamit ott hagyunk, a nehézséget. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Sziasztok!